Az előző videóban telepítettünk egy új WordPress-t, azonban ez egy teljesen üres WordPress telepítés. Nincs benne semmilyen tartalom, az alapértelmezett Hello World bejegyzésen kívül, és egy teszt hozzászólás. Viszont ha sablont szeretnénk tesztelni alaposan, vagy bármilyen komolyabb beépülő plugin, szükségünk lesz tartalomra. Most ugye az egyik módszer, hogy nekiállunk és kézzel írogatunk bejegyzéseket, vagy egy meglévő WordPress oldalból átmásoljuk a posztokat, azonban van ennek egy sokkal egyszerűbb megoldása. Úgynevezett dummy adatokat tudunk betölteni, amit a WordPress fejlesztők biztosítanak, ebben van kép, hozzászólás, bejegyzés, minden, ami szükséges egy sablon tesztelésére. Ezt a fájlt, ami az adatokat tartalmazza, a GitHubról lehet letölteni, ennek a linkjét berakom ide a leírásba, és ezt a themeunittestdata.wordpress.xml fájlt kell letölteni. Tehát itt rá kell csak menni, hogy letöltés. Nos, hogy letöltöttem a fájlt, már csak be kell importálni. Ehhez a WordPress vezérlőpultra belépve az eszközök importálás menüpontban lehet a szükséges modult felrakni. Ugye ez egy WordPress adatfájl, így ezt a WordPress importáló modult kell telepíteni. Ez nagyon gyorsan föl is megy. Itt írja is ugye, hogy föltelepítette, már csak kattintani kell az importáló futtatási szövegre, ahol ki lehet tallózni ezt az importáló fájlt. Betallóztam a fájlt, és annyi az teendő, hogy rá kell kattintani az importálás pontra. Itt meg kell adni, hogy melyik felhasználókhoz csatolja a bejegyzéseket, valamint kijelölhetjük, hogy töltse le a csatolmányokat is. Beküldés gombra kattintva elkezdi az importálási folyamatot. Importálás. Most itt már bemenve a vezérkód, látszik is a bejegyzések, a médiatárban a betöltött képek, vannak hozzászólásai, még spam hozzászólások is vannak. És akkor a weboldalt megtekintve elő is jön minden. Mindenféle stílusok megtalálható. Tehát ez egy olyan adattartalom, amivel mindenféle kinézeti lehetőséget tudunk tesztelni, hogy néz ki egy új sablon, vagy bármilyen módosítás.